Móra Ferenc, cini-cini, zene-zene. Kapun innen, küszöbön túl, éppen a pici kutya kastélya mellett virágszemű Gyöngyöm Gyuszival találkoztam valamelyik reggel. Hová mégy, bácsim? Kérdezi tőlem. Kis hóba, nagy sárba, megyek a vásárba, okosítom föl. Bizony vesztemre tettem, mert Gyöngyöm Gyuszi mindjárt belém csimpeszkedett, mint hajnalicska virág a kútágasba. Bácsim, hozzál nekem valami szép ongorát abból a vásárból. Olyant hozzál, mint a Pannika babáé, amelyik akkor is nagyon szól, ha kicsit ütik. Jaj, pajtikám, cirókáltam meg a prémsapka alól kikukucskáló szőke haját. Az ongora nem szegény embernek való muzsika. Hát mi való a szegény embernek, bácsim? Hegedű. A hegedű még nem szólt, de Gyöngyöm Gyuszi már táncolt. Jaj, bácsim, az lesz csak az igazi szép muzsika, annak még vonója is van, igaz-e? Hát akkor hegedűt hozzál nekem, bácsim. Hát a hegedűért nem messze kellett menni, csak a konyhára visszafordulni. Az etel szobalányt megkérni, hogy adja elő a cirokseprűt, a kis bicskát elővenni, a cirokseprűnek 2 szálát levágni, s már készen is volt a vadonatúj hegedű. Mégpedig vonóstul. Melyik neki a vonója? Tudakolta gyanakodva kökényszemű kispajtásom. A vonója melyik? Zavarodtam meg egy kicsit. A vonója mindig az, amelyiket felülről húzod. Éppen azért különb hegedű ez, mint a többi, mert ennek mindegy, hogy a hegedűt húzod-e a vonón, vagy a vonót a hegedűn. Gyöngyöm Gyuszi még most se volt benne bizonyos, hogy nevetni kell-e most, vagy sírva fakadni. Miért különb hegedű ez a többinél, bácsim? Hát van más forma hegedű is. Hát ez micsoda hegedű, bácsim? Ez a valódi cirokhegedű. Ilyennel húzzák a tündérek sehol sincs országban, neve nincs királynak a fülébe, a senki se hallja nótát. No, erre egészen megnyugodott Gyuszi, meg is békült. Különösen, ahogy végighúzta egymáson a 2 cirokszálat, s meghallotta, hogy milyen szépen szól az. Olyan szépen szólt, hogy mind a 32 fogam táncra kerekedett tőle. El is hordtam az írhát sebesen, még a tájáról is a szépen szóló hegedűnek. Hát délben, ahogy hazaérek, már a kapuban hallom a gyönyörű muzsikát. Körülnézek, mert sehol se látom a Gyuszi aranyhaját villogni. Hát, Ili baba ül a küszöbön, az mulatja magát a valódi cirokhegedűvel. Hely, Ili baba, csípem pirosra a gömbölyű képét. Hol szerezted ezt a tündérhegedűt? Elcseréltem a Gyuszikával, vallotta nagy ijedten Ili baba, s ugyancsak kotródott befelé a bohóka. Attól félt szegényke, hogy most mindjárt visszaveszem az ajándékhegedűt. Ahogy felérek a lépcsőn, akkor meg a Mici cica szalad elébem, kegyetlen miákolással. Tüzel a szeme, mint a parázs, égnek áll a szép fehér szőre. Hely, egér meg a farka, ki bántotta ezt a szegény párát? Nem bántotta azt senki, csak azért unta meg az életét, hogy Gyuszika reggel óta süvöltözött azon a nádsípon, amiért Ili babának neki adta a cirokhegedűt. Süvöltöztem én is, de nem ért az semmit. Nem lehetett ott szót érteni a gyönyörű muzsikától. Még délutáni álmomban is, mintha éles náddal hasigatták volna a fülem. Legédesebb álmomból arra ébredtem föl, hogy az egyik küszöbön Gyuszi sivítatja a sípot, a másikon Ili baba zengeti a hegedűt, a Mici meg a tetőn kiabálja, hogy jaj, de szép ez. El is kotródtam hazulról hamarost, s búcsúzóba meghúztam Gyuszi gallérját. Jaj, de megörülnék neki, ha a nádsípot is elcserélnéd valakivel, mire hazajövök. Gyuszi pedig nem az a gyerek, aki ne igyekezne örömet szerezni a bácsikájának. A nádsípot neki adta a Béluskának egy körte muzsikáért,
s ahogy uzsonnára hazaértem, cincogott a hegedű, sikoltott a síp, rikoltott a körtemuzsika, miákolt a mici, vonyított a pici, s egyszerre csak a tűzoltó trombita is megharsant az ablakunk alatt. Azt hitték az arrajárók, tűz van nálunk, azért van az a nagy zenebona, s mindjárt segítségünkre küldték a tűzoltókat. Így van az, mikor a szegény ember gyereke olyan nagyon szereti a szép muzsikát. Aki még ezeknél is szebbet tud, annak a nyáron faragok tökszárdudát.